önmagamért vállaltam fel magamat, és azért, hogy a saját lelki békémet elérhessem. Nem tudok úgy élni, hogy hazudok a környezetemnek, hazudok másoknak. Én szeretem magamat adni, és ez én vagyok, melegen vagyok én, és így adom magamat. Megelégeltem már azt, hogy állandóan hazudozni, meg fülenteni kell arról, hogy mit csinálok és hova megyek. Egyrészt, másrészt úgy gondoltam, hogy tartozom annyi tisztelettel a szüleimnek és a barátaimnak, hogy elmondom, hogy mi a helyzet velem. Úgy érzem, hogy ha nem vállalom fel, az csak problémákat okoz számomra, akár magánéletben, akár munkában. Egyszerűen fontosnak tartom, illetve természetesnek érzem azt, hogy meleg vagyok. Általában a munkahelyben tudja mindenki, a szűk baráti körömben is tudja mindenki, de nem azért, mert mondjuk elmondtam, hanem egyszerűen szóba került, és természetes volt, hogy őszinte vagyok azzal kapcsolatban, ami történik velem és az életemmel. Nagyon sokáig vívódtam, 9 évig teljesen elnyomtam édesanyám tanácsára a melegségemet. Hát, ha meg tudok változni, hát olyan tudok lenni, mint a többiek. Utána is még 1-2 évbe telt, amíg el tudtam fogadni csak a magam részére. Mindenki másnak könnyen elmondtam, akire tartozott, de magamnak nehéz volt magamba földolgozni. Hát először is önmagammal volt a legnagyobb a küzdelem, aztán amikor ezen évek után túlmentem, vagy túlléptem, akkor a közeli rokonoknak, a szülőknek, meg a testvéreknek volt a legnehezebb. Nagyon-nagyon sokáig tartott, legalább 3 évig, hogy elfogadjam magamat, körülbelül minden nap sírtam miatta. De miután édesapámnak elmondtam, onnantól kezdve valahogy megindult ez a folyamat önmagamban. Anyunak volt a legnehezebb, mert amikor apunak elmondtam, ő azt mondta, hogy már tudja. Nem mondanám, hogy különösebben nehéz volt, mert mire eljutottam addigra, hogy felvállaljam, addigra már túl voltam ezeken a belső görcsökön, vagy bármi olyasmin, ami problémát okozott volna számomra. Nem volt nehéz. Sokszor csak lebuktam, nem volt igazi felvállalás. Néhány jó barátomnak meséltem el a melegségemet. Talán édesanyám volt a legnehezebb. Az emberek nem tudják azt, hogy a meleg emberek a környezetükben élnek, és szerintem fontos megtudniuk azt, hogy itt élünk közöttük, és mi is ugyanolyan emberek vagyunk, mint ők, és hogyha ezt megtudják, akkor sokkal nagyobb elfogadással lesznek a melegek felé. Szerintem azért fontos, hogy a melegek felvállalják magukat, hogy jobban érezzék magukat az életük során. Hogy ne kelljen titkolozniuk barátok előtt, illetve rokonok előtt elrejteni azt, amik valójában. Azért, hogy az emberek szokják, hogy vagyunk, hogy itt vagyunk, és nem különbözünk, ugyanolyanok vagyunk, mint ők. Szerintem csak úgy tud az ember teljes lenni és boldog lenni, hogyha nem nyomja el magába ezt a mérhetetlen nagy titkot. Másrészt meg pozitív példát kell mutatnunk a sorstársaknak, hogy hát igen, mi is ehhez a közösséghez tartozunk. Ez talán egyfajta út lehet afelé, hogy könnyebben elfogadjanak minket. Nagyon sokan nem ismernek melegeket személyesen, legalábbis azt hiszik róluk, és ezért mindenféle tévképzetekkel, előítéletekkel rendelkeznek. Akár a felvonulás ellenzése, akár az egyes diszkriminatív lépések, például a munkahelyi diszkrimináció, iskolai diszkrimináció nagy mértékben csökkenhetne, hogyha tudnák, hogy kikkel van dolguk, hogy saját osztálytársaik, munkatársaikról beszélnek, akiket egyébként szeretnek, csak azt nem tudják róluk, hogy melegek. Most az utóbbi fél évben sikerült odáig eljutnom, hogy mindenki előtt vállalom magamat. Már az összes barátom, ismerősöm tudja, már merem megfogni a barátnőm kezét az utcán. Nem szoktam rejtegetni általában, hogy meleg vagyok. Ha témába vág és őszintén kell nyilatkozni, és általában őszintén nyilatkozom magamról is, akkor mindenféleképpen felvállalom. Vannak az életemben olyan emberek, akik előtt mindenféleképpen, akik közel állnak hozzám, illetve fontosnak tartom azt is, hogy akik kollégáim, akár szaktársaim az egyetemen, ők tudjanak róla, akik közel állnak hozzám. Nem gondolom, hogy mindenkinek tudni kell róla, a fontos embereknek tudni kell róla. Régebben csak a rokonaim meg a nagyon közeli barátok tudták, hogy meleg vagyok. Most már szerintem mindenki tudja, és ez nem is jelent nekem problémát. Sőt, inkább örülök annak, hogy minél több embernek
megmutathatom, hogy ezt lehet vállalni. Én nekem szerencsére soha semmilyen negatív élményem nem volt a melegségemmel kapcsolatban. Most kerültem be egy egyetemre, ahol teljesen szűz ismerettségeket kötöttem, és ott is első perctől fogva fölvállaltam, hogy meleg vagyok, és egyetlen egy negatív visszajelzést nem kaptam, és így szerencsére sohasem az életemben. Nagyon sokáig csak szűk közösségben vállaltam fel magam, édesanyám és a barátaim előtt. Aztán később meleg egyesületben kezdtünk el dolgozni, de akkor is még visszatartott édesanyám kérése, hogy ne mondjam el, hiszen ő vidéken él, és nem szeretné, hogyha a barátai, ismerősei megtudnák, hogy meleg vagyok. Ez körülbelül 13 évig így rányomta a bélyegét a mozgalmi életemre, de ezen is túlléptem, amikor létrehoztuk a honlapunkat, a melegvagyok.hu-t, és egy sajtótájékoztatón minden bátorságomat összeszedve kiálltam a fényképezőgépek, kamerák elé, és kimondtam, hogy meleg vagyok. Másnap rögtön Népszabadság megjelentem fényképpel, és édesanyámnak rögtön barátnői kezébe adták a fényképemet, az újságot, hogy itt a fiad. Nekem könnyebb mindenképpen, mert nő vagyok, és mert nőies vagyok, kevésbé zaklatnak, úgy gondolom, mint a melegeket. Viszont nekem sem könnyű, egyértelműen nagyon sokszor szólnak be, nagyon sokszor zaklatnak, de szerintem egyáltalán nem olyan nehéz, mint ahogyan azt elképzelik. Budapesten valószínűleg sokkal könnyebb felvállalnia valakinek magát, mint mondjuk vidéken, és ez is személyfüggő, hogy mondjuk valaki a családjának elmeri elmondani, vagy nem, mert ismeri a szüleit, valaki a barátainak meri elmondani, vagy nem. Tehát olyan sok a tényező, hogy egyénfüggő, én azt mondanám. Senkinek nem javasolnám, hogy mindenképpen vállalja fel magát, ítélje meg, hogy a környezetében milyen reakciók várhatók, és hogyha úgy érzi, hogy felkészült már rá, elfogadta magát annyira, illetve vállalni tudja a következményeit, esetleg, hogy munkahelyet kell váltania, vagy hogy a családjából kiközösítik, és ezért más barátokat kell pótolni a családját, akkor tegye meg ezt a lépést. Minél többen felvállaljuk a másságunkat, minél nyíltabb életet élünk, annál elfogadó, barátságosabb környezet lesz szerintem. Ha oda kerül egy ismerősömmel a szó, akkor felvállalom azt, hogy meleg vagyok. Nem annyira nehéz szerintem felvállalni ma a másságot, mint amennyire azt gondoljuk. Én szerintem a melegekben sokkal nagyobb a félelem ez iránt, mint a valóságban ez meg lenne. Összességében azt gondolom, hogy nem olyan vészes a helyzetünk.